Na, hogy... És igen, amúgy. Ja. Nem. Nem. Szóval, ami Mizó Csingi. Ti meg a nézők vagytok. Kicsit összeszedetlennek érzem ezt a dolgot. Ne foglalkozz vele. Sziasztok, mi vagyunk a TGG. Sziasztok. Hello. Ja, igen. Elsősorban. Elsősorban nagyon jól érezzük magunkat. Igen, elsősorban nagyon szeretjük a produkciót, és amúgy meg vlogolni szeretünk. Nem igaz, amúgy nem vagyok ilyen kis buzi. Szóval, elsősorban a vlog témával foglalkozunk, másodszorban pedig muzsikusok vagyunk, énekesek vagyunk. Muzsikusok. Tudjátok? Másodszorban igen, pedig muzsikusok vagyunk. Énekesek, ők ketten. Én is valamennyire tudok. Igen, beatboxolok, meg én is valamennyire tudok. Nem. De. Tessék. Most ti énekeltek. Megijedtem. Most, na, énekeljetek valamit. Ez most kurva fontos volt. Nyárban jártam, fénnyel teli januárban, nyárban, topik februárban, hol volt, hol nem, így lesz mindig már, mert veled télen, nyáron nyár. Úgyhogy ja. Ezek vagyunk mi. Ne aggódjatok, nem ilyen produkciókra kell számítani, ennél azért rosszabb. Ennél azért jobbakra. Tehát ez most rosszabb vagy jobb? Jobb. De most... Jobb. Biztos? Jobb. Jobbak leszünk ennél. Amion. De... A sapkám. Igen, sok hülyeséget fogtok látni tőlünk. Nagyon sok ökörködésességet. És ahogy egyszer már leírtuk a kis kezdőképünknél, lesz itt minden. Zene, ének, móka, kacagás. Olykor majd sírunk. Nevetünk. Utána nevetünk. Majd fogunk lelkizni, meg ilyenek. Coming soon. Várjátok. Szóval reméljük, hogy az első videó alapján azért szimpatikusak vagyunk nektek, és hívjátok meg minél több ismerősötöket, és legyünk egyre többen, és legyen minél több feliratkozó, és minél több nézettség, és minden. Mi ezért is csináljuk szerelemből ezt az egészet. Szerelmesen csináljuk. Igen, szerelemből csináljuk ezt az egészet. A zenébe egészet. vagyunk szerelmesek, így fogalmazni. Nem, egymásba. Én a zenébe. Én magamba. Hoppá! Akkor csak te vagy szerelmes belénk. És a sírás, amit említettem már. Ugye? Na, szóval, hogy ilyenek lesznek a TGG vlog videók, úgyhogy várjátok. Sziasztok! Puszi!